erő, lassúság mind együtt. Az egyik ember ezt szereti, a másik azt. De nincs, kinek ne tetszenénk a tánc. Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Gödi Diáksport Egyesület táncszakosztályának évzáró táncgáláján. A tánc bemutatóim már 18. alkalommal kerül megrendezésre, ahol betekintést kaphatnak a gyermekek tánc tudásáról, egész éves fejlődéséről. A klasszikus balett, jazz balett, illetve a divat és show tánc szinte minden műfajából kaphatnak ma ízelítőt, melyet a gyerekek ez év alatt sajátítottak el. Ma közel 150 kisebb és nagyobb növendék fellépő produkcióját tekinthetik meg, valamint láthatnak több meglepetés produkciót is. Engedjék meg, hogy néhány szóval bemutassam a tánciskolát és oktatóikat. Dézsi Ivett 5 évesen kezdte táncos pályáját Győrön. Az évek alatt bejárt a Budapest Nemesített a Kolatkézet, Kállapi Művészeti Iskola, Kállapi számos kársi is sajátított az Budapestes területét, közül az iskolát és a Kállapi és tánc tanáránál tanult jazz balettet, modern táncot, klasszikus balettet és a divat táncot különböző fajtáit. 28 éve kezdett tanítani a Budapesti Ritmus Tánc Együttesben, időközben megszerezte a jazz és modern táncoktatói végzettségét a Magyar Művelődési Intézetben. A Gödi Diáksport Egyesület táncszakosztálya 2010-ben alakult, azóta töretlen erővel dolgoznak együtt tanárok és tanítványok. A tánciskola célja az, hogy megszerettesse a gyerekekkel a mozgást, a táncművészetet, valamint fejlessze a gyerekek képességeit, adottságait és tánckultúráját. Számos táncstílus tanulhatnak a táncórákon a diákok, mint a klasszikus táncok, jazz, latin, hip-hop, diszkó és különböző divat táncokat egyaránt. Mostanra több tánccsoportjuk működik, az óviskorcs csoporttól egészen a felnőttekig. Ez évben is változatos műsort láthatunk tőlük, több meglepetés produkcióval fűszerezve. A mai bemutató alkalmával is szakmai zsűri fogja a gyerekek színpadi fellépését értékelni. A bemutató végén 9 növendék elnyeri az év táncosa címet, akik külön meglepetésben részesülnek. Szeretettel köszöntjük a zsűri tagokat, Fehér Andreát és Fehér Dávidot. Ők 4 éve tanítják a Léptornát Dunakeszin, növendékei hazai és nemzetközi versenyeken többször dobogóra álltak már, de ugyanilyen szeretettel válják és foglalkoznak azokkal a növendékekkel is, akik csak hobbi szinten érdeklődnek a léptorna iránt. A zsűri harmadik tagja Petrovics Dorina. Akinél a tánc és a mozgás szeretete már óvodás korában kezdődött, és azóta is töretlenül tart. 3 éves volt, amikor az első balett órájára ment. Ennek már 17 éve. Azóta a tánc és különböző mozgásformák határozzák meg az életét. Általános iskolai éveit szintén a balett kísérte végig. Szerencséje volt Vég Krisztina balettmesternőtől tanulni, aki az Operaház balerinája volt. Ezután nem volt kérdés, hogy táncművészet irányban folytatja a tanulmányait. Elvégezte a táncművészeti gimnáziumot, ahol éves szinten többször is volt előadásuk különböző magyar színházakban. Az összes táncstílussal megismerkedhetett, több versenyen is indult, ahol mindig dobogón lépett. Az iskola mellett belekóstolt a Youth Fitness mozgásvilágában. Ebben a sportákban is indult több versenyen, ahol szintén jó helyezéseket ért el. Az iskolás éveket maga mögött hagyva a tanítást választotta, gyerekeknek balettet és modern táncot oktat, felnőtteknek pedig a Youth Fitness. És én azt mondom, hogy ezen a meleg nyári napon kezdjük is el a műsort, hiszen a színpad mellett mögött már gyerekek izgatottan várják, hogy megmutathassák önöknek, hogy mit is tudnak. Ebben az iszonyatos hőségben azt gondolom, hogy nagyon jól fog esni egy könnyű kis zápor, hiszen a Gödi Huzála iskolában működő Obis Jazz Balett csoport
műsora, az esőtánc lesz az első. Fogadják őket sok szeretettel, én pedig kívánok önöknek ma estére délutánra jó szórakozást.